lehetősége, hogy a németek kijutnak a világbajnokságra. A másik oldal viszont, amely piros-fehér csíkos mezben, kék nadrágban kezdi ezt a mérkőzést. Pittoni, 27 esztendős fiatalember, és ott a helyzet, gól! Vezet Paraguay José Ariel Núñez góljával. Nagy 8. válogatott meccsén az első gólját szerzi, és nem volt les. Kitűnő labda, Núñez pedig bevágja a léc alá. 0-1. Ez aztán a hideg zuhany a németeknek. Hummels rosszul helyezkedett. Jogi Löw. Különösen azért probléma, mert külön hangsúlyozta, hogy el kéne kerülni, hogy gólt kapjon a csapat. Ugye az amerikai túrán Ecuadortól 2-t, az amerikai válogatottól pedig 4-et kapott. Éppen rossz jel és intőjel komolyabb mérkőzések előtt. Gyönyörű forgolódás volt. Ortiz. Szép beadás. Neuernek kell öklöznie. Nagyon bátran játszik Paraguay. 2-0 a 13. percben. Elképesztő meglepetés. Neuer kiüti, ott marad a kapu üresen, egy rossz labda, lesen volt, de nem avatkozott játékban Núñez, így aztán megítélésem szerint Pittoni gólja teljesen szabályos. Nagyszerűen ismerte fel a helyzetet Wilson Pittoni, ő is első gólját lövi a válogatottban. Lehet, hogy csodát tesz ezzel a csapattal Viktor Henesz. Núñez és Pittoni. Ő mondta egyébként a mérkőzés előtt, hogy Paraguay nem fog beállni, csak védekezni, és bizonyíthatnak a védők. Az egyikben igaza lett. Lövés! Gól! 1-2! Gündogan. 18. perc. Nagyon szép helyezett lövés. Gyönyörűen megnézte a sarkot, Villar csak hozzáérni tudott a labdához. 2-1-re vezet Paraguay. Érezte, hogy takarásban van a kapus, csak el kell találni azt a sarkot. Ilkay Gündogan másodszor volt eredményes a német válogatottban. Azt mondta a mérkőzés előtt Joachim Löw, hogy számára azért különösen fontos ez a mérkőzés. Ott a helyzet, 2-2! A 31. percben Thomas Müller. Most már ünnepelhetnek a németek. Egyenlített az, Müller mindig hozza magát. Belógott Paulo da Silva, Müller pedig begurítja Villar mellett. Gyönyörű ez a labdakezelés, nagyszerű technikai megoldás. Hogy mit mondjon az öltözőben a szünetben. Az jó, és ez most nem volt les, ott az újabb helyzet. Vezet Paraguay. Hát ez óriási meglepetés, és kirúgta az a Samudio, aki szintén nem volt az előzetes kezdőcsapatban. Említettem, hogy Núñez és Pittoni az utolsó pillanatban bekerült és gólt rúgott, és az lenne a csúcs, hogy a Samudio is gólt rúgna.
megtörtént. Zicser, és be is rúgja. Hát a nagy ráérzések embere Viktor Henesz a jelek szerint. Megint paraguayi vezetés. Santa Cruz nagy labdát adott. Ez a slusszpoén az első félidő végén. 3 gólt kapott az első félidőben Paraguaytól hazai pályán Németország. Hát ha ez a VB felkészülés nyitánya, akkor ez nem sikerül olyan jól. Szeptember 6-án Ausztriával játszik a német válogatott VB-selejtezőt, ezt közvetítjük is majd. Lehet, hogy ott meg lesz a 100. lámnak. Bender, Fernández, vissza Podolski, és ott a 3-3, a 75. percben Lars Bender. Újra egyenlít Németország. 2 gólt rúgott az Ecuador elleni mérkőzése május 29-én Boca Ratonban. Most megint egy dél-amerikai válogatott ellen talál be Lars Bender. Itt most már nagyon nagy volt a nyomás. Ezt talán foghatta volna Fernández. Gomez nem tudom, és hát tudom mit akar, csak az nem ő, hanem Messi. Vigger is Lars Benderbe rúgja. Ez gyönyörű, ahogy átveszi, még Neller rásegít. Nagyszerű lövés. Negyed órával a befejezés előtt tehát.